Ugyan már tudod, hogy nem nézek ilyen szarokat. Miért nem? Félsz tőle? Egyedül vagy a házban. Rendi, ez nem túl eredeti, csalódtam benned. Lehet, hogy azért, mert nem rendi vagyok. Most látsz engem? Aha, rendben. Mit csinálok? Ha? Ha? Mit csinálok? Hello! Jó volt, Rendi. Szólj tátumnak, hogy siessen. Viszlát! Most leteszed, meghalsz, mint az anyád. Meg akarsz halni, Sydney. Az anyád nem akart. Segítsetek, gyere be, gyere! Stu meghattant, totál megőrült. Tudod, mindenki megőrül néha.